Minden hetedik ember balkezes, azaz 15%-unk így születik. Állítólag még terjed is a balkezesség. Szerintem nem azért, mint hogyha genetikailag ez így lenne, hanem bátran vállaljuk. Ma a balkézzel metsző kertészeknek szeretnék tanácsot adni. Ez a kezemben lévő olló, szimmetrikus olló. Szimmetrikus a két nyele, azaz teljesen mindegy, hogy bal vagy jobb kézben fogom, de ránézésre is látják nyilván, hogy ez nem nagy erőkifejtése, nem több száz newtonos erőkifejtésére való, hanem egy virágkötőnek vagy egy üvegházi kertésznek a metszóllója. De elvileg hasznos szerszám, és mindkét kézben balkezesnek, jobbkezesnek is tökéletes. Ez egy majdnem szimmetrikus olló, acélból készült, hatalmas erőt lehet vele kifejteni, majdnem tökéletes bal és jobb kézben is, de van egy nagyon nagy hátránya. Napi 100 metszéshez, 100 vágáshoz még tökéletes, 1000-nél már problémás, és egy profi kezében, ahol napi 10 000 metszés van, biztos, hogy rettenetesen megviseli az ember kezét, hogy a nyelek nincsenek tökéletesen a kezünkhöz igazítva. Egy általános hiedelem, én is azt hinném, hogyha hirtelen megkérdeznének, hogy a két kezünk egyforma. A valóság azonban ettől alaposan eltér. A két kezünk nem egyforma, hanem egymásnak a tükörképe, és a metszóllóknál még egy fokkal bonyolultabb a helyzet. A bal és jobbkezes metszólló az így viszonylik egymáshoz, mint így a kifordított kezem. Mi a magyarázat? Ebben a síkban azért kell megcserélni a nyeleket és a pengéket, hogy tényleg jobbkezesből balkezessé vagy fordítva váljon, és ebben a másik síkban pedig azért, hogy a központi zárat a hüvelykujjammal tudjam kezelni. Ha most előveszek egy jobbkezes ollót, akkor megmutatom, hogy tökéletesen illesztették a tenyeremnek az alkatához. Az egyik nyél az belekanyarodik az ujjaim ívébe, a másik pedig a legizmosabb tenyérpárnáimba. A balkezes olló ennek a tükörképe. Én magam nagyon jobbkezes vagyok, úgyhogy csak mímelni tudom ezt a balkezes metszést. Itt ugyanúgy történik, tehát az ujjamhoz ívesen illeszkedik a vágópengének a nyele, és a tenyerembe belecsavarodik a másik nyél, és a hüvelykujjammal tudom egyetlen kézzel zárni és nyitni az ollót. Ugyanúgy, mint a jobbkezest. Összefoglalólag azt ajánlom, hogy aki naponta néhány százat metsz, és nem túl erőset, az válasszon nyugodtan szimmetrikus ollókat, de aki profi szerszámot akar, és naponta 1000-et, 10 000-et csattint, és heteken át metsz, az válasszon mindenképpen jobbkezes ollót, ha jobbkezes, és balkezes ollót, hogyha balkezes.